Magyarországon a rendes bírósági szervezet 4 szintű. Alsó szinten a járás és kerületi bíróságok ítélkeznek. Ezeket együttesen helyi bíróságoknak nevezzük. Megyénként törvényszékek, regionálisan ítélőtáblák járnak el. A közigazgatási ügyekben külön bíróságok döntenek. A legmagasabb szintű bíróság a kúria, korábban a legfelsőbb bíróság, amely biztosítja a bíróságok jogalkalmazásának egységét. Ezt a feladatát egyrészt ítélkező tevékenysége, másrészt a jogegységet biztosító eljárásai keretében látja el. A következő kisfilm célja megmutatni az akta útját a kúrián, vagyis azt, hogy az ügyiratai a döntés meghozatala során milyen utat járnak be. A felülvizsgálati kérelmet az elsőfokú bíróságnál kell benyújtani, mivel az eljárás során keletkezett iratok itt találhatóak. Az elsőfokú bíróság ügykezelő irodája az ügyiratait a benyújtott felülvizsgálati kérelemre tekintettel felterjeszti, vagyis megküldi a kúria részére. Az ügyirat a kúrián sorszámot, más néven lajstromszámot és egy kék iratborítékot kap. A beadványokon és az ügy állásáról szóló tájékoztatás kérése alkalmával erre a számra kell hivatkozni. Az iroda az ügyiratait ezt követően bemutatja a kollégium vezetőnek. A kollégium a meghatározott ügyszakba beosztott bírák testülete, amelyet a kollégium vezető vezet. A kúrián 3 kollégium működik: polgári, büntető, valamint közigazgatási munkaügyi. A kollégium vezeti az ügyet a kúria ügyelosztási rendjében előre meghatározottak szerint, például az ügy tárgyának, illetve büntető ügyszakban az érkezési sorrendnek megfelelően az eljáró tanácsra osztja. A kúria a felülvizsgálati kérelmet visszautasítja, illetve büntetőügyekben a felülvizsgálati indítványt elutasítja, ha a törvény a felülvizsgálatot kizárja, vagy ha a felülvizsgálati kérelem nem felel meg a jogszabály rendelkezéseinek. A törvényben meghatározott esetekben a kúria hiánypótlásra vagy a felülvizsgálati indítvány kiegészítésére szólítja fel a felet. Ha a fél a felhívásnak nem tesz eleget, a kúria a felülvizsgálati kérelmet visszautasítja, illetve az indítványt hivatalból elutasítja. Ha a felhívás eredményes, akkor sor kerül az ügy érdemi elbírálására. A polgári ügyekben a felülvizsgálati kérelem tartalmi hibái, illetve hiányai a kérelem benyújtására előírt határidő letelte után már nem orvosolhatók. Ebben a körben hiánypótlásra sincs lehetőség. Az érdemi elbírálásra sor kerülhet polgári ügyszakban tárgyaláson vagy tárgyaláson kívül, büntető ügyszakban pedig zárt tanácsülésen vagy nyilvános ülésen. Az ügy tárgyaláson kívüli elbírálásáról szóló értesítéssel vagy a tárgyalásra szóló idézéssel egyidejűleg a tanácselnöke megküldi a felülvizsgálati kérelmet az ellenérdekű félnek, így ő legkésőbb ekkor tudomást szerez a felülvizsgálati kérelem benyújtásáról. Büntető ügyekben az érdemben vizsgálandó indítványokat a kúria az ügy kitűzését megelőzően indítványtétel céljából a legfőbb ügyészségnek megküldi. Az érdemi döntés meghozatala után kerül sor a határozatok írásba foglalására, amelynek során leírók, írnokok segítik a bírák munkáját. Ezt követően vannak még technikai jellegű feladatok, mielőtt a kúria határozatát az ügyfél megkapja. A nyomdai sokszorosítás követően a polgári, valamint közigazgatási és munkaügyi ügyszakban a kúria az iratokat visszaküldi az elsőfokú, esetenként a másodfokú bíróságnak, amely a határozatot az ügyfeleknek kézbesíti. Büntető ügyszakban a határozatot maga a kúria kézbesíti a felek részére. A kúria az ügydöntő határozatait anonimizálja, azaz a felek azonosítására szolgáló adatokat törli, majd a határozatokat a bíróságok központi honlapján, a bírósági határozatok gyűjteményében közzéteszi. További információért és bővebb tájékoztatásért látogassanak el a www.kuria-bíróság.hu oldalra.